Jó estét kívánok, kedves nézőink! Ez az őszi idény utolsó előtti fordulója, Kékmezben a Cegléd, fejében pedig a vendég Kisvárda. Az MB2 hétvégi 18. fordulójában a bajnokságban harmadik helyen álló, a vezető Balmazújvárostól csupán egy ponttal elmaradó Kisvárda együttesét fogadta a kiesés ellen küzdő, jelenleg 18. helyezett Ceglédi VS-e. A találkozó nagy küzdelmet hozott, sőt a játékban egyáltalán nem mutatkozott meg a két csapat között a tabellán megmutatkozó óriási távolság. A ceglédiek mindvégig kétségessé tették a vendégek papírforma szerinti győzelmét. A második félidőben a hazaiak jobban is játszottak a vendégeknél, több helyzetük is volt a kisvárdaiaknál, mégis a vendéglátók vereségével végződött az összecsapás. A látottak alapján nem véletlen, hogy a bajnoki cím egyik várományosa és szurkolói a találkozó végén kitörő örömmel fogadták sikerüket. Az óriási szélben a körülményekhez képest jól előkészített pályán végül 3 gól esett, de akadt még további jó néhány gólszerzési lehetőség is. Ezek után nézzük a legfontosabb eseményeket történésük sorrendjében. 14. perc egy baloldali akció során a támadást kísérő hátvéd Vári jól emelt a kapu elé. A labdára remek ütemben érkező csapatkapitány erős a védőket megelőzve a kapufa segítségével fejelt a hálóba. 0-1. A 17. perc ismét a ceglédiek kapuja forgott veszélyben. Gosztonyi került lövőhelyzetbe, élt is a lehetőséggel, de Horváth védeni tudott. 17. perc a 16-oson belül cselező fiatal Tóth került a lelátóról nézve fölöttébb gyanús körülmények között a gyepre, de a játékvezető nem látott okot a 11-es megítélésére. A 36. perc a nagy ellenszél miatt egy hosszan előreívelt labda nem szállt el a kapujából kifutó kapusig. Az Pozsáré lett, de a csatár hatalmas helyzetbe elhamarkodva mellé lőtt. 60. perc, Gosztonyi átadásával kiugró Grumics már csak a kapussal állt szemben. A csatár a rövid sarkot célozta meg, de az irányzékba hiba csúszott. 62. és 64. perc mindkétszer óriási kavarodás alakult ki a kisvárdai kapu előterében. Az elsőnél Tóth kivált a lövéssel, így a védők menteni tudtak. A másodiknál pedig Szabó lövése került el a jobb alsó sarkot. A 70. perc, csordás fejesét védte nagyot vetődve Ivancsics. A kapusnak az volt a szerencséje, hogy a középpályás mintegy 14 méterről célozta meg a kaput. Ha közelebb lett volna, akkor valószínűleg a bravúr sem segített volna a védéshez. 74. perc, a vendégek megszerezték második góljukat is, amikor Olá használta ki a felszabadítás hiány adódó lehetőséget. 2-0, szerezte Olá! Hosszú idő után jut el a Kisvárda a Cegléd kapujához. 79. perc, szépítette a szabadrúgáshoz jutó Vasutas. A labda mögé a nem sokkal korábban csereként beálló Babolek állt, akinek beadását a kapunak háttal álló Szabó fejelte a léc alá. Ott a Cegléd szépítő gólja, 2-1. 88. perc, az utolsó egyenlítési alkalom, Babolek néhány cser után lőtt, de a kapus védte a labdát. Így a találkozó végül a Kisvárda 2-1-es győzelmével végződött. A Vasutas a döntetlenre minimum rászolgált volna. Hármat csípol, ami azt jelenti, hogy a mérkőzést a Kisvárda nyerte 2-1-re, ez volt az őszi utolsó hazai bajnoki mérkőzés. Azt kell mondani, hogy nagyon jó mérkőzésen, legalábbis a mi játékunkat értékelve, nagyon jó mérkőzésen sajnos vereséget szemültünk a Kisvárdától, pedig akár ez fordítva is lehetett volna. Hogy láttad ezt a mérkőzést? Hát valóban rengeteg helyzetet dolgoztunk ki az elmúlt mérkőzésekhez képest. De hát sajnos a futball ilyen, aki több gólt lő, az nyer. Nem nagyon találok most így a meccs után szavakat, hogy általában rossz döntéseket hozunk. 16-oson belül tologatjuk a labdát. Hátul összeszedtünk egy olyan gólt, ami Baréba illő volt, a másodikra gondolok. Nem tudom, hogy igazából vissza kell nézni a mérkőzést, hogy rendes képet kapjak a teljesítményre.
érdekes dolog, hogy a sokkal több pénzből gazdálkodó csapatokról beszélve és a tabela elén lévő csapatokról beszélve, felcsúton is azt olvashattuk a műsorfüzetben a mérkőzés előtt, hogy nagyon nehéz mérkőzésre számított a vezetőedző, és a Kisvárda edző és saját Bodának a mérkőzés előtt azt mondta, hogy nagyon nehéz mérkőzésre számít, és mindkettő után azt láthattuk, hogy gyakorlatilag mind aki BL-t nyert, úgy örült az ellenfél a győzelemnek. Mi lehet az oka, hogy ennél egyrészt ennyire félnek tőlünk, úgymond, vagy legalábbis nehéz mérkőzésre számítanak, viszont nem tudjuk őket behúzni? Hát először is nekünk abban nem kell foglalkozni, hogy ki mennyi pénzből gazdálkodik. Egy ligába futballozunk, föl kell menni azokhoz a feladatokhoz, azokhoz a megmérettetésekhez, amiket hoz az élet. Az, hogy nagyon örülnek a győzelemnek, hát már nagyon szeretném azt megélni, hogy mi örüljünk egy olyan mérkőzésnek, ahol 3 ponttal gazdagodhatnánk, vagy gazdagodunk. Mindig valami pici hiányzik, éppen előről vagy hátul. Nincs más hátra, előre kell nézni, és ezzel a 3 mérkőzésen, ez a 3 tétmérkőzésen a lehető legtöbbet kell kihozni, nem tudok most egyelőre más mondani. Az első fél időben, meg a másodikban is megvoltak a helyzeteink. Ezeket most már be kell rúgdosnunk, mert pontokat kell szerezni. Jó támadásokat vezettünk folyamatosan, pariba voltunk, kaptunk egy buta gólt már megint. És itt már rossz érzés folyamatosan azt látni, hogy az első 3 csapat úgy örül minden egyes pontnak ellenünk, mint hogyha bajnokságot nyertek. Nagyon remélem, hogy a folytatás most már jó lesz, és elkezdünk pontokat gyűjtögetni. Volt egy kavarodás a második félidőben, a 5-ös 6-oson belül, körülbelül. Ott közel volt az események, ezt jól láttam kívülről. Mi történt ott pontosan? Hát ott szerintem mindenki már a Viktor is kapura akarta irányítani a labdát. Én is már úgy vártam, hogy hát oda patron labda is be tudjuk verni. Ott nem tudom, hát mostanában az, hogy az ellenfélnek ez bement, amiből gólt rúgtak, nekünk nem akarod bemenni, úgy pattanjon be. 2-0-ás győzelmet arattunk idegenben. Bicskén ezzel tovább jutottunk a Magyar Kupában, és a legjobb 16 között folytathatjuk. Hogy látod a mai mérkőzést? Hát számomra a legfontosabb az, hogy a küldetés teljesítve van. Nagyon érdekes körülmények között futballozhattunk. Pályatalaja ragyogóan alkalmazkodtak hozzá a játékosok. Úgyhogy le a kalappal mind a hazai csapat előtt, mind pedig a saját csapatom előtt. Azt hiszem 2-0-ra nyerni, a legjobb 16 között vagyunk számomra, most ez a legfontosabb. Vannak meglepetések ebben a fordulóban. Ki következhet? Ki lenne jó, ha következne szerinted a következő fordulóban? Hát most már jó lenne, hogyha egy nagy hal jönne, hiszen oda visszavágós lesz jövő évtől a 16 között a Magyar Kupa kiírása alapján. Úgyhogy remélem, hogy egy olyan csapatot hoz a sors az utunkba, akik ellen igazán megmutathatjuk, hogy jók vagyunk. Az első fél idő az kifejezetten nehéz volt. Ezen a mérkőzésen igazából nekünk csak veszíteni valónk volt, és az első fél időben ez be is bizonyosodott, hogy a Bicske nem fogja könnyen adni a bőrét. A második fél időben azért látszott, hogy erőben föléig tudunk jönni, és hál' Istennek azért a pályához alkalmazkodva a szélről belült labdákra, illetve a felébedéseket jól tudtuk alkalmazni, ebből is lett mind a két gól. Úgyhogy összességében örülünk a továbbjutásnak, és legjobb 16 között is próbálunk minél jobb eredményt elérni. Hát igazán, amikor pályára léptem, akkor tudtam, hogy nem könnyű mérkőzésbe fogok belecsöppenni, mert nagyon kis lelkes hazai csapattal találkoztunk. Igazából nekik veszteni valójuk nem volt ezen a meccsen, nekünk csak az volt, a kötelező győzelem mindig a legnehezebb, de hál' Istennek sikerült behúzni a mérkőzést. Mesélj egy kicsit a gólpasztodról, az egy tervezett figura volt? Hát igen, láttam, hogy van egy oldalra egy bedobás, akkor úgy helyezkedtem, hogy meg tudjam kapni a labdát. Én fejben már eldöntöttem, hogy úgy fogom lesimítani a labdát, hogy utána ezt tollózó mozdulattal be tudjam a kapu elé juttatni. Az viszont meg már Viktornak, Szabó Viktornak az érdeme volt, hogy jó helyezkedett és jó technikai megoldást választott. Mutatkozz be, légy szíves! Fazekas Leon. Milyen poszton játszol? Jobboldali középpályás. Szerinted hogyan szerepel eddig a csapatotok a bajos, a Bozsikon? Hát nagyon jó, szerintem. Nagyon. Hány mérkőzés volt, és azon hogyan szerepeltek? 15 mérkőzés volt, és szerintem jó. Hány volt rúgtál? Hát. Hogy érzed a csapatot, mennyire érzed? Szerintem nagyon jó. Mióta focizol? Hát nemrég kezdtem.
Macsári Cetén vagyok, és a tevédi VSR-ben focizok, és hátra. Milyen bajnokságban, a Bozsikon belül milyen bajnokságban indul a csapatotok? Hány meccsetek volt eddig idén? Hát... 15. 15, és hogyan szerepeltetek? Jól eddig. Hogy érzed a csapatot? Mennyire érzed erősen? Mennyire vagytok szerintem jók eddig? Szerintem nagyon erősek vagyunk. És hány meccset nyertek meg eddig kb. A 15-ből? Hát olyan 12-t. Idén lesz-e még mérkőzésetek, vagy már csak jövőre? Már csak jövőre. Mióta focisztok? Hát én már 4 éves korom óta. Az U11-es bajnokságban indultunk el Bozsikba. Szerintem nagyon jól szerepeltünk, ezt a társaságot ezt én nyáron vettem át, és egy jó kis társaság jött össze így őszre. Gyakorlatilag a meccsek 3/4 részét megnyertük. Idén lesz még mérkőzésetek, vagy már csak jövőn folytatódik? Nem, idén nem, tavaszi Bozsik programba fogunk elindulni, viszont télen lesz teremben még bajnokság, amin el fogunk mondani. Budapestről neveztem be december 17-én a csapatot egy bajnokságra.